harmadjára, vagy negyedére, vagy ötödjére veszem fel ezt a videót. És már ki vagyok. Azt sem tudom, hogy ki vagyok, és ki vagyok. Sorsoltam a videóban. És hát próbáltam elmondani, hogy nem azért a Zsejke nyert, mert a legjobb barátnőm meg ilyenek. Nem, de amúgy a legjobb barátnőm, csak legjobb élve. És fog kelleni. Igen, sajnos. Reméljük, most nem lesz olyan sok idő, remélhető meg. Mert ki vagyok, vagy hát nem az, hogy sok idő, hanem elmegy a tabletem. És utálom. Mikor videózok, akkor a legrosszabb. Ezt majd kérem vissza. Mert ez kell. Ez a táskámról van, szóval ez majd légy, majd add vissza. Suliba, holnap. Szóval, köszi, hogyha megteszed, de mondani is fogom. Szóval, ja. Olyan menő lesz, mint egy táskát, komolyan mondod. Elben még nem raktam semmit. Ide majd lesznek valami rajzolva, vagy nem tudom. Akkor mindjárt jövök. Még is vagyok. Azt hiszem. Ez az egyet magamnak hoztam. Kis ceruza, csak erre nem fér rá. Vagyis remélem ceruzára való. Az jó lenne, mert már a züm az nagyon nem bírja. Szegény. Tehát pont, hogy ráfér. Amúgy cuki. Így ezt be is rakom. Tökéletes, nekem nagyon tetszik. Na mindegy. Bocsánat, hogy gyorsan beszélek. Ez van. Ez az élet. Nem szeretnék csúnyán beszélni. Ja. Mert ebben van egy csúnya is. Nem tudom, hogy tudjátok-e. Én az élet. Ja. És akkor mindenféle szarságot hozom a Zsejkének. Persze. Szóval jön, mégsem. Olyan rossz, hogy mindig azt hiszem, de erre nem. És akkor mondom, gyorsan megyek, és leállítom. Hogy olyan ne legyen benne. Mert ő nem nagyon szereti ezeket. Jó, Isten belement, köszönöm. Istenem, nagyon köszönöm. Nem hiszek át valamit, mondjuk. De ezt akarom. Ez jó. Rakjuk is bele valahogy. Nyilván úgy nem szeretném, hogy... God, bro. Look at the entrance. Jó. Zümzümöt is ide kellett volna rakni. A ollóm. Jó, egy kicsit elpakolunk. Most ez elpakolás videó. Sorsolás videó. Közben. Hogy miért tettem ezt? Nagyon-nagyon kinyír. Érzem. A szívemben. Annyira érzem, hogy már az hihetetlen. Slime! Nagyon cuki. Amúgy féltem őket, szóval ezt elviszem. Enderman. Ez nagyon menő. Jó. És ezt is elviszem. Meg a malacot is, és ezt is. Mondom, ezt is. Jó. Tudok beszélni? Úristen. Tudok beszélni. Végre. Hát most ezzel mi van most? Mert van még egy pár dolgocska, amit nem mondom el, hogy mik azok, mert nem mondom el, és ja.
ott van az. Na várjatok. Addig, nem tudom. Pörgessétek csak el. Várjatok, látszik a lábam, és szerintem az nem látszik. Fúj, pókok, és remélem nem voltak ott pókok. Majd nektek is ilyen, hogy ilyen... Ó, de... utálom. És szerintem így lesz videó. Sajnos. De remélem nem. Ezt nem tudom, ezt apától kaptam, szóval ezt nem adom senkinek, mert az ilyeneket apától, vagy anyától, vagy a húgomtól, unokahúgomtól kaptam. Nekem nincs húgom, csak unokahúgom. Unokahúgomból 1 millió van, meg öcsémből 1 millió. Szóval, ja. Jaj, Zsákin ezt imádni fogja. Vagy is gondolom. Az egy kacsa? Várjatok. Mindjárt jövök. Halljátok? Zsákká, ha ezt megnézed ezt a videót, ezt a részletet légy lapozd el, mert ez muszáj megmutatom a többieknek. Szóval Zsákká, légy, de most egy kicsit tekerj el. Na, szóval skacok, nézzétek! Titokban lesz egy ilyen, nekem volt ilyen klisieim. Nagyon vicces. Régen kaptam Barbie-tól ilyen Barbie bevásat, azt hiszem, mindig nem tudom. És beleteszem. Fú, nagyon fog röhögni, imádni fogja. Zsájka, remélem ellapoztál már, szóval, ja. Ragasztó. Igen. Csinálok videót, benne akarsz lenni? Várjatok, skacok, mindjárt jövök. Videót csinálok, te hülye. És én honnan tudtam volna? Hát onnan, hogy tudtad volna, na. Szeretnél kijönni, mert Minek? hát akarok beszélgetni, mert ilyen. De hallod? Videót ezek fel, ne zaklassam már. Hát de én cipőbe vagyok. És vedd le. Nem akarsz? Megyek el. Hova? Nem tudok. Nem tudom. Kicsit odaadod a telefonomat, akarok valamit csinálni. Nem. És most én így jövök, jó? Léci, ott egy kicsit. Mondjad. Add oda a telefonodat. De minek? Meg akarok keresni egy zenét, és a Pepi nem engedi. Fú, Istenem. Lépje be a YouTube-ba. De emberek, miért kell ezt tenni velem? Nem. Vagyis. Igen. Várjál, ezt meg kell nézem. Ez a kis öcsém, kérlek, vigyázz rá! Ő nem az öcsém, miután megszületett. Na, Fili, Na, várjál, mindjárt. gyere már ide. Srácok, várjatok. De addig miért Csukd nem már be azt állítod a le? szar ajtót. Hát addig miért nem állítod le? Ne. Addig csinálj rendet. Jó, közben az Még is van a rosszabb videóban. Nem is csináltál rendet. De a Beru bejött is, most ezzel megy el az idő. Na, akkor srácok, végre csönd van. Gyere beljebb, látszik, amit arcod. Ezt kiteszem ám. Kiteszem ám. Kiteszem. De nem akarok játszani az arcom. Kiteszem. Kiteszem. Ki fogom tenni. De kirakom. Följelentelek. Na, Mi az, hogy följelentesz? Miért Föl tudlak jelenteni? jelenteni. Föl? Ha nem egyezek bele, hogy rak ki, akkor én föl tudlak jelenteni. Jó, akkor kiváglak, ennyi. De amúgy is át akartad az arcot, te hülye.
És miért jelentenék fel? Hallod, kikapcsolod szalki zenét. Ember, látszod. Most akkor baj vagy nem? Tól függ. Mi a baj? Igazából ennyit akartam, szóval viszlát miért. Ja, jó, szia végre. Csukd be azt a rohadt ajtót. Kész van! Zsejke, ezt majd küld el nekem Messengerbe. Mert nagyon kíváncsi vagyok. Vagy majd holnap a suliba. Nem tudom, hogy mikor fogom odaadni. Perc holnap, ha bár... Vagy nem fogja megnézni a Jó, több dolog nem is kell. Vagy... dolog kell, szóval... Hello, Nati! Meg is van az a 2 titkos kis dolgocska. Hát amúgy nem biztos, hogy a legjobb, de... nem, tetszeni fog. Szóval a kis dobaszkától nem fér bele konkrétan. Így. Így. Jaj, ami nincs melegem, szóval nem értem, erre jelzem magam. Szóval egyértelmű, hülye vagyok. Jó, nem érdekel, most ilyen matrica lesz. Nem látszik belőle semmi a labúból. Egy kicsit béna, de amúgy nem rossz. Nem rossz. I have friends. You're not friendly. You are my friends. No. Okay. You are my friends. You are mine the friend. Nekem tetszik. Most, hogy több napit egyszer ráraktam, azért most valami olyan megtetszett, imádom. Jó, még ezt a békát rakom rá, mert én azt szeretném, hogy legyen rajta béka. Nem kell az a békás. Tökéletes! 13! Mindjárt kikáltatjuk ezt, srácok, ezt a videót. Oh my god! Imádkozzatok, hogy tegyem ki ezt a videót, mert úristen, mindjárt kész vagyok. De nem félek. Nagyon félek, hogy nem tudom kirakni. Ne félj, Nati, inkább jó. És lesz még egy videó, hogy összetakarítok. Ennyi volt igazából ez a videó. Kész is van a zsákmány. Szóval látjátok, hogy tényleg mit csináltam, és oda fog menni. Tudjátok mit? Majd valamikor átjön csak a zsákám. És akkor... Ja. És akkor tudunk játszani. Jöjjön, vagytok, legyen, 14 perc várjatok, akkor ezt nem fogom videóba rakni. Sziasztok!